Hát mélyen tisztelt hölgyeim és uraim, ma végre van egy kis szabad időnk, úgyhogy úgy döntöttünk, hogy hajóba pattanunk, és csinálunk nektek egy videót. Méghozzá egy kis szigetköz felé hajókázós videó lesz, ugyanis képzeljétek el, hát alig, hogy 100 pár feliratkozó van a csatornán, de mégis a kikötőbe már 2-3 alkalommal is jött be úgy vendég, jöttetek be úgy, hogy milyen jó, hogy van ez a csatorna, nézitek a videókat és tökre szeretitek. És az egyik úr megemlítette, hogy szívesen nézne videót a szigetközről. Aztán nem is nagyon foglalkoztam vele, aztán ma úgy alakult a dolog, hogy van egy kis időm. Kis családomat összerámolom, bepakolom egy hajóba, aztán elmegyünk a szigetköz felé, csinálunk egy-két jó kis vágóképet, megállunk egy-két érdekes helyen, megmutatom nektek, hol érdemes kikötni, hol lehet esetleg piknikezni, pihenni, fürödni. Mai videó erről fog szólni, úgyhogy gyertek velem! Előkészítettem Piroskát. Piroska, hívjuk így. Vajon miért? Mindene piros. Szóval előkészítettem Piroskát, ő lesz a mai útitársunk. Hát Piroska egy Rotó 450-es, mi más lenne a 4,5 méteres rotóhajó, egy family verzió, 40 lóerős motorral. Jó régóta szolgál már nálunk. Hát szerintem ez már a 4. szezonja, de a 3. biztos. Olyan régen van már itt, hogy már nem is emlékszem rá, hogy pontosan mikor került ide. Hát de sajnos valószínűleg ő neki az ideje lejárt itt nálunk, ez lesz az utolsó szezonja, ugyanis ő már legalább egy 2 generációval ezelőtti modell, úgyhogy nagyon már nincsen neki reprezentatív értéke, nem igazán tudjuk rajta bemutatni, hogy hogyan néznek ki a rotohajók, ugyanis azóta annyit változtak már a Roto 450 Family és 450-es típusok, hogy ő már annyira eltér, hogy bemutató hajónak igazából már nem tudjuk használni. Hát sok élményünk fűződik hozzá, bejártuk vele a Tiszatavat, bejártuk vele a környéket, a Mosoni Dunát végig, sokat járt kint a Nagy Dunán, nagyon sok ügyfélnek, nagyon sok hajóvásárlónak mutattuk meg, nagyon sokan szerettek bele rajta keresztül a Roto 450 típusba, úgyhogy nehéz szívvel fogom majd eladni ősszel vagy tavasszal, azt még nem tudom, de sajnos meg kell, hogy váljunk tőle az előbb említett okok miatt. Na de ez a videó most nem arról fog szólni, hanem arról, hogy vele be fogjuk járni a Mosoni Dunát arrafele, Győrtől Rajka irányába fogunk menni. Hát megpróbálunk minél távolabb egészen addig, ameddig biztonságosan hajózható, és akkor megmutatok majd nektek egy pár érdekes helyet, ahol, amint mondtam, ki lehet kötni, lehet egy kicsit pihengetni. Bízom benne, hogy egy jó kis érdekes videót sikerül ma összehozni ebből. Átjöttünk az árvízkapun, mint ahogy láthatjátok, ez a Mosoni Dunai holtág, ami körülöleli a püspökerdőt, egy nagyon-nagyon szép rész, hát majdnem közel természetvédelmi terület, lehet, hogy az is, ezt nem tudom. Nem szoktam gyorsan menni, itt inkább csak ilyen 5 km/h, mert hogyha szépen lassan megyünk, akkor
gyönyörű vízimadarakat figyelhetünk meg, kacsákat, most éppen keresztezik az utunkat, nem tudom, a jobbról jövő kacsának elsőbbsége van kisgéphajóval szembe? Ezt valaki írja már meg kommentbe, legyen olyan kedves. Szóval kacsák jobbról, volt már, hogy jégmadarat is láttunk. Na meg hát persze a horgászok azok nagyon örülnek neki, amikor keresztül csapat valaki itt nagy sebességgel, és össze-vissza hullámot kelt, és tönkre barmolja ezeket a gyönyörű partrészeket, amiket itt körülöttünk láthattok. Ennek a végén van egy kávézó, amit majd szerintem hazafele úton fogunk megnézni. Most nem biztos, hogy kávéznánk már így rögtön a napnak az elején, azt majd így inkább ebéd után, délután fogjuk beiktatni ebbe a mai programba. Úgyhogy most megfordulunk és megyünk tovább. Következő megálló a Rábca árvíz apasztó csatorna. Ott is van egy hasonló zsilipkapu, hát nem igazán zsilipkapu, inkább árvízvédelmi kapu. Az alatt átmegyünk, és ott egészen Abdáig föl lehet menni, ott van egy tök jó szalonnázó hely. Gyerünk! Majdnem kifelejtettem. Szúnyog-sziget, hoho! Sétahajós vendégeink egyik kedvenc célpontja, van is egy ilyen sétahajózós programunk, akit érdekel, www.redwater.hu. Szúnyog-sziget kerülés, egy órás program, Győrből indulunk, a városból, megkerüljük a szigetet, sporthajóval vagy ilyen rotó kishajóval lehet igénybe venni ezt a programot, ezt a szolgáltatást, visszaérünk a városba. Tök jó kis kellemes, hangulatos kis sziget. Igen, meg szokták kérdezni, hogy ez most akkor tényleg sziget, miután körbehajóztuk. Igen, valóban sziget, nincsen rá se bejáróhíd, se alagút, se út, se semmi. A sziget lakók, akiknek itt a szigeten van kis ikillójuk, nyaralójuk, ők csónakkal szoktak közlekedni a sziget és a szárazföld között. Körbe kerüljük, és akkor megyünk tovább a Rábca felé. Egy kis pihenő megálló. Hát itt most nem fogunk kikötni, mert itt nincs olyan hely, ahol esetleg le tudnánk ülni, egy kicsit eszegetni, iszogatni,
de jelenleg a Rápcán, a Rápca árvízapasztón vagyunk. Aki figyelt, az láthatta, hogy átmentünk egy árvízkapun, és az volt a Rápcának a végén az árvízkapu. Van itt is ugyan kikötő, tehát meg lehetne állni, pihenni, de sajnos a kikötőnél nincsen semmilyen pad, semmilyen ülő alkalmatosság, ahol lehetne egy pihenőt tenni, úgyhogy tovább megyünk, tehát át kell menni az Abdai híd alatt, és tovább egészen el kell menni az M1-es autópályának a hídjáig, ott viszont van pihenőhely, ott lehet esetleg egy kis tüzet rakni, bográcsozni, vagy szalonnázni. Na, elmegyünk odáig, gyertek! Kis izgalomra okot adó részhez érkeztünk, ahogy láthatjátok, mögöttünk keresztbe be van dőlve egy fa. Igazából elférünk itt a jobb vagy a bal oldalán, most nem tudom, hogy éppen hogy fogja kiadni a kijelzőn a képernyőn, mellette csak az Instakamera pont abba az irányba lógott, ahol a bokorba kell majd elhajóznunk, úgyhogy azt kellett átszerelnem. Úgy oda, arra az oldalra, aztán így el is férünk. Kikötöttünk, az Abda után a M1-es autópálya híd alatt kellett átjönnünk. Itt van egy kis pihenő, ahogy látjátok, egy-két paddal, van egy jó kis tűzrakóhely is, lehet szalonnázni, bográcsozni. Úgy nézem, használják is. Hát száraz fa, az a környéken van bőven.
úgyhogy ne hozzatok, maximum egy fűrészt vagy egy baltát, aztán már is lehet egy jót itt eszegetni, pihengetni. Ahogy láthattátok a videóban, a Rápca, hát azért az nagyon király folyó, hát nem is tudom, ez egy csatorna igazából, én úgy néztem, hogy ez a Rápcának az árapasztója, úgyhogy inkább egy csatorna, talán mesterséges, talán természetes. A vége felé, ahol már nagyon kanyargott, az tuti, hogy ott már természetes. Tök jó bedölt fák, belógó bokrok, nagyon vadregényes víz, kristálytiszta, le lehet látni körülbelül 1,5-2 méterre. Úgyhogy végig olyan érzésem volt, mintha a vízinövényeket szednénk föl a propellerrel, annyira látszódnak a víz alatt a vízinövények, de semmi, el nem kaptunk semmit, úgyhogy simán jöttünk idáig, vízmélység tökre megfelelő, kicsit izgi ebből a szempontból, hogy végig látod, hogy mintha a vízinövények között mennél. Egészen olyan élmény, mint a Tiszatavon hajókázni. Aki már volt a Tiszatavon, az tudja, hogy ott is van egy csomó olyan mellékág, öblítőcsatorna, mindenféle, ahol a vízinövények között kell csapatni a hajóval. Na hát ez egy jó kis spot, jó kis megállóhely. Aki erre jár, annak nagyon ajánlom. Ha nincs hajód, akkor bérelj tőlünk, tehát ott simán meg lehet oldani, simán el lehet jönni ideig. Viszont sajnos hát nem a legcsöndesebb megálló, ugyanis az M1-es autópálya az itt a megállótól egy olyan jó 10-15 méter, mondjuk legyen 50, mindegy, hangos. Szóval lesz ennél még jobb hely is. Ha nem is itt álltok meg, és nem is itt fogtok bográcsozni, akkor is érdemes ide bejönni, mert nagyon-nagyon-nagyon feelinges ez a Rápca egészen idáig. Jöttünk a Rápcáról, nem kellett sokat jönnünk, és már is elérkeztünk a Csóka-szigethez. Hát a Csóka-sziget az egy egészen egyszerű sziget, lakatlan, van neki egy kisebbik ága, ahova hajóval nem fogunk most bemenni. Jetskivel jártam nagyon régen, nagyon be volt nőve vízinövénnyel, úgyhogy most inkább ezt nem reszkírozzuk meg, úgyhogy maradunk ott arrafele szépen a főágban, megkerüljük, és el fogunk menni egészen Győr-Zámolyig. Győr-Zámolynál, ha jól emlékszem, van kikötő, oda egy picit majd megállunk, ott lesz a következő megállónk, gyertek! Megálltunk, de csak egy pillanatra, ugyanis igazából itt semmi érdekes. Csak a kikötőt szeretném nektek megmutatni, ez ilyen interregges kikötő, ilyen Európai Uniós projektből létesült, szanaszéjjel van belőlük jó pár a Mosoni Duna területén. Mutatom a tábláját. Itt, ha ilyen kikötőt láttok, ott nyugodtan megállhattok. Azért létesült, hogy a vízi turizmust fejlesszék, úgyhogy egész nyugodtan ki lehet kötni, egy kicsit pihenni, egy kicsit körülnézni, de semmiféleképpen ne hagyjátok ott a hajótokat, mármint úgy, hogy több napra ne használjátok parkolónak vagy hajótárolónak, másnak is hagyjuk meg a lehetőséget, hogy meg tudjon állni, ki tudjon kötni, tudjon pihenni. Győr-Zámolyon még, ami érdekes lehet bárkinek, itt a háttérben mögöttem zajlik, van sólya. Olyan mondom, hogy jobb, mint az Aranyparton Győrben, úgyhogy elgondolkodtam rajta, hogy itt kéne leraknom és felvennem a hajókat, mert mindjárt kiderül, meglátjuk a fiatalember, itt éppen lerakja a hajóját.
de már most látom, hogy sokkal jobb, mint a győri sólya, úgyhogy javaslom nektek, hogy még csak véletlenül se az Aranyparton lévő szart használjátok, hanem gyertek, 2-vel odébb van ez a falu Győrtől, kilométerben nem sok, és tök jó ez a sólya. Van neki legalább normális lejtése, nem kell betolni a hajót úgy, hogy még az autó is végig a vízben áll, hanem itt szépen le lehet tenni, kultúráltan le lehet sólyázni a hajót. Megyünk tovább! Kun-szigeten járunk. Itt egy nagyon csodás, tök jó kis vízpartot alakítottak ki. Teli van jó kis placokkal, ilyen kis pihenőkkel, asztalokkal. Van interregges kikötő is, ami az előző helyen is, Zámolynál is volt, ahol megálltunk egy pillanatra. Kun-sziget 27,54 folyamkilométer, és hát ugye itt lehet látni azt, amiről az előbb is beszéltem, hogy tök jók ezek az interreges kikötők, azért hozták őket létre, hogy a vízi turizmust elősegítsék, ki lehessen kötni, meg lehessen állni, pihenni. Erre fogja magát Dr. Agy, aztán jól itt hagyja rajta a Balatonról kitiltott vitorlás hajóját, amit gyanítom, hogy átalakított valami motorcsónakszerű rá. Bocsánat, hogy így mondom, de felidegesít nagyon, amikor valaki ekkora kretén, hogy van egy kikötő, amit azért hoztak létre, hogy ki lehessen hozzá kötni, és akkor itt hagyja a hajóját. És akkor képzeljük el, amikor jön mondjuk egy 15-20 kenuból álló társaság, és meg akarnának állni, akkor ettől nem bírnak ide megállni. Ő úgy gondolja, hogy ez a saját kikötője, és már 2 vagy 3 nyár óta itt áll neki a hajója, akárhányszor jövök erre, mindig csak itt áll, itt rohad, azzal a gyönyörű stadionszékkel ott a hátulján. Na mindegy, engedjük is el a témát, kicsit körbejárom veletek ezt a Kun-szigeti Dunapartot, mert ez marha jó, tényleg ezt annyira jól kialakították. Látjátok, vannak ilyen kis pihenő, jobbra is, balra is, aztán megyünk egy kicsit tovább. Van itt sólyapálya, kérem szépen, hozzá tartozó, tök jó kikötővel, ugye Győrben ezt se sikerült megvalósítani, tehát bírtak csinálni egy jó szar sólyapályát kikötő nélkül, tehát hogyha letolod a hajódat, akkor old meg valahogy cibáld a partra, és akkor onnan majd bele tudsz szállni, na mindegy. Szóval Kun-szigeten ezt is sikerült megoldani, nem elég, hogy tök jó ilyen kis pihenők vannak, itt is, ott is, sőt, ha bejelentkezel, hogy érkezel, vizitúrázol, akkor az önkormányzat kinyitja neked, van mosdó is, fürdőhelység vizes blokkal, és természetesen az elmaradhatatlan szalonnázó hely. Ja, azt meg is nézzük, tök jó körbe van rakva padokkal. Szóval szerintem ez a Kun-szigeti Dunapart, ez itt, hát a mostani dunai vizitúrázók Mekkája. Itt még egy kis büfé is létesült azóta, amióta én itt legutóbb itt jártam. Ez még legutóbb nem volt itt, de most már büfé is van. Mondjuk jelenleg zárva, bár nem hétvégén jöttünk, hanem hétköznapon. Gondolom, ilyenkor azért egy motorcsónak kedvéért nem nagyon nyitják ki. És a jó kis szalonnázó hely. Körbe frankon padokkal. Ez a kikötő, ami itt a sólya mellett van, nem tudom, hogy kié, ki fia borja, nincsen rajta tábla. Általában ide szoktunk kikötni, mert volt már olyanra is példa, hogy az előző kikötőn, az interregges kikötőn, ahol most sikerült megállni, ahol az a szörnyeteg vitorlás hajó ki van kötve, volt arra is példa, hogy teli volt mindenféle ilyen hasonló minőségű hajókkal, és egyáltalán nem lehetett hozzá megállni. Ezt nem tudom, hogy kié, nincs táblája, viszont itt nagyon vigyázzatok, amikor esetleg ide kell, hogy kikössetek, mert itt ezelőtt a kikötő előtt nagyon sekély a víz, úgyhogy jól föl kell emelni a motort, ahhoz, hogy ki tudjatok kötni, és ne kapjátok el a mederfeneket. Na hát Kun-szigetről ennyit, megyünk tovább!
Győr-Ladamér, elérkeztünk túránk utolsó állomásához. Sajnos a mai túrából, mai időnkben nem fér bele több, vissza kell érnem időbe Győrbe, mert este hát ilyen 5 óra körül lesznek a kikötőben bérlők, illetve egy kis sétahajózás is vár még rám. Győrben tovább nem jutunk, megnézzük még ezt a győr-ladaméri egészen nyugalmas kis Dunapartot. Hát ide fürödni szoktunk megállni, van egy jó kis kikötő, itt is ki lehet kötni, simán megközelíthető, nincsen probléma a vízállással, vízmélységgel, és akkor van itt egy ilyen gyönyörű kis strand. Hát hétvégén nem tudom, hogy mennyire szokott itt zsúfolt lenni, hétköznap látjátok, ennyi. Tehát ide egészen nyugodtan ki lehet jönni, egyedül lesztek nagyon-nagyon nagy eséllyel. Július vége van, már mindjárt augusztus, ezen a héten már augusztus kezdődik, tehát igazából valószínűleg az emberek már nagyon szabadságon vannak, de mégsem annyira nagyon felkapott és népszerű ez a hely, ez a kis strand itt, úgyhogy bátran ajánlom nektek, hogyha egyet fürödni szeretnétek kettesben, vagy kis családdal, vagy barátokkal, vagy barátnőkkel, egész nyugodtan látogassátok meg, egy jó kis hely. Van egy bográcsozó hely is, egy ilyen bográcsozásra kialakított ilyen betongyűrű, tehát igazából főzőcskézni is lehet, de ez nem annyira komfortos, mint az előző Kunszigeti hely, hogy ilyen kis árnyékos pihenő asztalok lennének kialakítva. Ez csak ilyen kis szolid, de nagyon szép hely. Na hát kösz, hogy a mai túrán velem tartottatok. Remélem tetszett nektek a videó. Folytatása következik a szigetközi kalandoknak, a szigetközszéli motorcsónakos kalandoknak. Még egy jó pár hely van, ahova el tudlak benneteket vinni. Hát megpróbálunk majd a következő részekben egészen addig fölmenni a Mosoni Dunán, Rajka felé, ameddig nem törik a propeller. Na, találkozunk egy következő videóban, addig is szevasztok!